Tisztelt Országgyűlés, megkérem képviselőtársaimat, foglalják el helyüket. Elnézést a késésért, de rendkívüli házbizottsági ülés volt, és nem sikerült 3 órára befejezni. Tisztelt Országgyűlés! Köszöntöm jelenlévő képviselőtársaimat, és mindenkit, aki figyelemmel kíséri munkánkat. Az Országgyűlés tavaszi ülésszakának 15. ülésnapját megnyitom. Bejelentem, hogy az ülés vezetésében Boros László és dr. Kiss Róbert képviselőtársaim lesznek segítségemre. Tisztelt Országgyűlés! A mai napon napirend előtti felszólalásra jelentkezett dr. Szájer József frakcióvezetőről, Fidesz. Megadom a szót. Elnök úr, tisztelt ház! Az elmúlt hétvégén, az elmúlt napokban szomorú dolgok történtek ebben az országban. Egy demokrata, magát parlamenti politikusnak valló személy arcáról lehullott az állat, elveszítve önkontrollját, politikai ellenfeleit kiirtással, akasztófával és kötéllel riogatta. Ez a személy nem csak meggyalázta a legszebb nemzeti ünnepünket, a magyar szabadelvűségnek a napját, Deák, Kossuth és a többi demokrata politikusnak a hagyományát, hanem egyben saját pártjának a hagyományát is pofon köpte. Bajcsi Zsilinszky Endre, Kovács Béla pártjának vezetője, saját demokrata hagyományaival helyezkedett szembe. Tisztelt Országgyűlés! Egy parlamenti politikus átlépte a demokratikus politikai magatartásnak a rubikonját. Innen már nincs tovább. Természetesen ez a demokratának, magát demokratának valló politikus olyan indulatokat igyekezett meglovagolni, amelyet a kormánypártok intézkedései keltettek ebben az országban. Tordján József a kormánypárti intézkedéseknek a hullámlovasa. A GYED, a GYES megszüntetése, az energiaáremelés és a további polgárokat sújtó intézkedések növesztik azt a dühöt, amely a demagógok karjába kergeti ezt az országot. Tisztelt Országgyűlés! A kormánypártoknak jelentős része van abban, hogy idáig juthattak a dolgok. Nem csak intézkedéseik miatt, hanem azért is, mert mesterségesen rendelkezésükre álló eszközökkel minden módon növelték ennek a veszélynek a növekedését. Az ellenzéki szolidaritásnak a határain túlmegy az, amiben elfogadható a Fidesz Magyar Polgári Párt számára az, ami itt az elmúlt ünnepen történt. A kormánypártok az elmúlt időszakban segítették ennek a folyamatnak a gyorsulását. A Szabaddemokraták Szövetségének az elnöke egy nyári interjújában Tordján József pártját európai szalonképes pártnak minősítette, szemben az ellenzéknek a mérsékelt erőivel. Ez egy régen bevált és jól működő taktika egyébként polgári demokráciákban. Annak idején Franciaországban is ügyesen alkalmazták, a mérsékelt jobbközépnek a háttérbe szorítása érdekében a radikálisokat kell előre nyomni, ezt kell hangsúlyozni, ezt kell hangoztatni a különböző médiákban. Tordján József tevékenysége eddig is a koalíciónak a malmára hajtotta a vizet. A koalíciónak alapvető érdeke, hogy azt tudja mutatni, hogy nincsen olyan erő, amely nem radikális és fel tudja váltani őt a hatalomba. A koalíció és annak pártjai voltak azok, akik elindították az ígéreteknek az inflációját is ebben az országban. Ennek az inflációja, ennek a hullámán növekedett fel tulajdonképpen az, amit napjaink előtt kibontakozni látjuk. A Fidesz szerint a köztársaság polgárait joggal háborítják fel a kormányzási alkalmatlanság naponta gyarapodó példái. Egy válságos gazdaságú országban elszántságra,
falakat rengető akaratra volna szükség a kormányzat részéről, hogy kivezesse az országot a bajból. Ehelyett a mai koalíció inkább csak rontja a helyzetet. Kormányzásra való alkalmatlanságával, intézkedései társadalmi hatásainak figyelmen kívül hagyásával, a náluk is radikálisabb ígérgetők és demagógok karjaiba hajszolja a kiábrándult embereket. A Fidesz szerint a magyar társadalomnak ki kell törnie ebből az ördögi körből, ki kell lépnie a hamis ígéretek és bundás indulatok népbolondító kavalkádjának versenyéből. A mérsékelt polgári erők, köztük a Fidesz, megvalósítható, de csak is cselekvéssel és erőfeszítéssel elérhető, és nem handabandázással elérhető jövőt ajánl a magyar polgároknak. A Fidesz azt akarja, hogy Horn Gyula és Pető Iván veszítse el a következő választásokat. Váltsák le pártjaikat, az MSZP-t és az SZDSZ-t demokratikusan a magyar választópolgárok. De váltsák le őket a szavazóurnáknál, lehetőleg minél előbb, de demokratikus módon, és nem parlamenten kívüli eszközökkel. Köszönöm, hogy meghallgattak.